100,7 Best FM, a legjobb zenék, nagyon kellemes délutánt kívánunk mindenkinek, és a vonalban itt van velünk Bartók Béla, a Szellemi út Népfőiskola vezetője, és most már hozzá kell tennem egy másik titulust, ez pedig nem más, mint asztrológus. Mert hogy ezzel kapcsolatban lesz holnap egy előadás a Bartakovicsban. Ez az előadás sorozat az, ami egy karácsonyi ünnepséggel egybekötve lezárja a 2022-es évet, a Szellemi út Népfőiskola tanításait és jó tanácsait tekintve. Úgyhogy Béla, át is adom a szót, és akkor nézzük meg, hogy mi fog történni holnap, aztán utána jönnek majd a szőkenős kérdéseim is ezzel kapcsolatban. Szia! Szia! Tényleg nagyszerű ez, hogy megint egy lehetőséget kaptunk erre a megjelenésre. Igen, ha elérkezett az év vége, és mi is lezárnánk ezt az évet. Nagyon nagy öröm volt végignézni ezt a fél évet, ugye az átalakulásunkat tekintve. Körülbelül ez a második fél év volt az, ami már az új formában, a Szellemi út Népfőiskola formájában zajlott. Itt újultak föl az előadások, kapott egy új lendületet az egész, kapott egy új irányultságot az egész, megkapta ezt, ami a nevébe is tükröződik, megkapta ezt a szellemi irányultságot. Tehát nagyon fontos lenne az, hogy tehát az a célunk, az a célom nekem személy szerint is, hogy az embereket kimozdítani ebből a materiális szemléletből, a kemény anyagi szemléletből, megmutatni, hogy van egy picit más is, van egy kicsit más szellemiség. Ezért hoztuk létre ezt az egész Szellemi út Népfőiskolát. Nem hiszek abban a szemléletben, amit sajnos még mindig sok helyről hallok. Tehát úgy tudnám fogalmazni, mint az egyik tanítóm mondta, hogy az én buthám jobb, mint a te buthád, az én Jézusom jobb, mint a te Jézusod, az én vallásom jobb, mint a te vallásod, az én hitem igazabb, mint a te hited. Én ezzel nagyon nem értek egyet. Én úgy gondolom, hogy mindenkinek ott van az a belső ösvény, a belső ösvényre való lehetősége, a befelé fordulás, az önmegismerésnek a lehetősége, és ez mindenkinek egyéni adottságai, egyéni tehetsége van, aminek az lesz a következménye, hogy mindenki egy saját úton jár, egyéni úton jár, egyedi úton jár, így mindenkinek igaza van. Mindenkit tökéletesen meg lehet hallgatni, mindenkitől lehet tanulni, mindenki információt hoz, és hoz egy kicsi segítséget, hoz egy kicsi új képet, egy új látásmódot, akivel találkozom. Valami ilyesmi volt az eszmeiség, amivel elindult az egész népfőiskola, és azt mondom, hogy nagyon, nagyon sikeres, nagyon örülök. Egy nagyon jó sorozatot zártunk be, ezt a sorozatot szeretnénk lezárni így holnap este, kicsit ilyen karácsonyi hangulattal, pici asztrológiai szemlélettel, megnézve ezt a karácsonyt, egy kicsi hagyomány jelleggel megnézve ezt a karácsonyt, magát az adventi készülés sorozatot megnézni, visszanyúlni egy kicsit az időben, előre nyúlni egy picit az időben, ha lehet ilyet mondani, és megnézni azt, hogy hol tartunk most, milyen az égen, milyen ciklusok vannak, és nyilván egy kis ünnepséget szeretnénk majd tartani, kicsit próbáljuk megteremteni ennek a hangulatát, úgyhogy mindenkit várok nagyon sok szeretettel. Ez holnap este, Béla, 6 órakor a Bartakovicsban? Így van, ugyanúgy maradunk holnap még a Bartakovicsban, a 102-es teremben leszünk 6 órakor. Vannak ilyen közös ötletelések? Tehát, hogy kit kellene meghívni vendégnek? Ki az, aki tudna úgy globálisan segíteni a hallgatóságnak? Tehát ezt többen beszélitek, gondolom. Igen, van egy kis tím, akivel ezt így egy szoros együttműködésben csináljuk. Mindenkinek megvannak az elképzelései, megvannak már az előadók, megint meg lesz egy úgynevezett talán legnagyobb előadónk erre a fél évre is. A Cser Zoltán vállalta el a meghívásunkat. Bízom benne, hogy ez össze fog jönni, ez az előadás. Ez egy hasonló nagy kaliberű előadás lesz, ilyen magas szintű előadás lesz, mint hogy a Petrezsely József volt itt nem olyan régen, egy pár héttel ezelőtt. Cser Zoltán a buddhista egyetemnek a fő irányítója, vezetője. Volt már ő egyszer Egerben, egy jó pár évvel ezelőtt. Hát bízom benne, hogy akkor jó benyomásokat kapott, hogy az is segíteni fogja, hogy eljöjjön újra közénk.
Hát ha jön, akkor biztos, hogy kapott ilyen benyomásokat. Hogyan képzeljük el egy asztrológusnak az életét? Te asztrológus vagy. Ugye az ember hogyan képzeljen el téged, amikor leülsz? Tehát mi van előtted? Mi az, amit nézel? Mi az, amit egy asztrológus maga elé tesz? Nyilván nem egy füstölgő üveggömb az, amiből ugye jönnek elő a jövőképek, vagy éppen a jelenlegi együttállás, de hogyan képzeljük el azt, amikor te megnézed azt, hogy milyen együtthatók vannak? Először is ugye veszek egy számítógépet, magam elé fogom, és egy program elé ülök le. Tehát olyan számításokat igényel egy ilyen asztrológiai elemzés, egy asztrológiai képletnek az elvégzése, ami hát például ugye sok évvel ezelőtt még, amikor nem voltak meg ezek a számítógépes hátterek, nem volt meg ennek a lehetősége. Nagyon kevesen foglalkoztak asztrológiával, ha meg még az időben még visszamegyünk, ilyen 100 éveket lépkedünk hátra, vagy pedig esetleg még többet, akkor ott már kifejezetten csak a nagy emberek engedhették meg maguknak azt, hogy egy képletet készítessenek valakivel. Nagyon komoly csapat dolgozott azon, hogy számolták kifelé az állásokat, amit most így egy gombnyomás, egy kattintással mozdul az ábra a monitoron, és le lehet vonni belőle a következtetéseket. Nyilván kinek micsoda, ez ugye az asztrológus függő, hozzáállás függő. Itt indul a folyamat, nyilván személyes kontaktussal indul, tehát amikor egyén elemzés zajlik, akkor az egy személyes kapcsolattal indul, kérdések merülnek fel életben való elakadással kapcsolatban, és akkor itt próbálok segíteni, amit tudok. Minden ember tökéletes, így amikor valakinek problémája van az életben, amikor gondjai adódnak, akkor az abból adódik, hogy az adottságait és a tehetségét nem a megfelelő helyen éli ki. Mindenki szabadság felé törekszik, azonban meg is kapjuk ezt a szabadságot, de nem tudunk vele mit kezdeni. Prüszkölünk egy kicsit a korlátoktól, prüszkölünk egy kicsit attól, hogy be vagyunk zárva, amikor pedig ez a korlát kitágul, és beözönlik rajta a rengeteg lehetőség, akkor viszont belefulladunk a lehetőségekbe, és teljesen maga alá temet ez az egész beömlött dolog. Szerintem ezt mindenki tapasztalja körülbelül azt, amiről én beszélek. Az elmúlt években ez zajlott, egyszerre volt jelen a korlátoltság, és egyszerre volt jelen a nagy lehetőség, illetve a sok-sok-sok lehetőség. Aztán mindenki ebbe úgy kapaszkodott, ahogy tudott, de ebbe kellene most rendet tenni. És akkor ebbe próbál segíteni egy asztrológus. És ez lesz holnap, mert most akkor egy picit csepegtettünk abból, hogy milyen témákat is feszegettek azért egy ilyen előadáson. Mi lesz holnap a te előadásodnak végül? Szerintem a vesszőparipája, lehet így is? Hát a vesszőparipa az pontosan ez a tökéletesség, a jóság, a fény. A karácsonynak a köre, az ugye magáról a fényről, a születésről, a jóságról szól. Ez egy nagyon-nagyon régről jön, római birodalomtól indul el, ugye már a fény ünnepét tartották 25-én, december 25-én például, és nagyon érdekes volt, ahogy ugye Konstantinus például nem tudott mit kezdeni a jézusi vonallal, és inkább államvallásá, vagy betette az állami ünnepé nyilvánította ezt az egészet, és azt mondta, hogy jó, akkor legyen ez Jézus születése. És valahonnan innen ilyen 363 időszámításunk szerint, ha jól emlékszem, onnantól indul el ez, hogy ez a nap lesz, ugye ez a fény születése, ez egyben Jézusnak a születése lesz. Ezekről az összecsengésekről próbálok holnap egy picit bővebben beszélni, és hát megteremteni hozzá ezt a kis hangulatot. Ezt inkább nem is akarom elmondani, ez meglepetésnek számít. Jó, persze. Egy kicsike kis záróbulival, egy asztrológussal. Holnap este 6 órakor Bartakovicsban. Nagyon nagy szeretettel várunk mindenkit. Köszönöm szépen. Nagyon boldog karácsonyt, és minden szépet, jót kívánok nektek, a Szellemi út Népfőiskola összes tagjának, a kicsiknek, a nagyoknak, a külsőknek, a belsőknek. Nagyon vigyázzatok magatokra, jó egészséget! Köszönjük szépen, és köszönöm ezt az évet, köszönöm neked is ezt a nagy lehetőséget, amit kaptunk tőletek. Köszönöm szépen!